Sziasztok! Rajzoljunk együtt sünit! Először megrajzoljuk az orrát. Ezután 2 vonalat húzunk belőle, így. Majd összekötjük őket cikcakos vonallal. Ide megrajzoljuk a szemeit. Majd innen ívelte vonalban szintén cikcakos vonalakat húzunk, körülbelül idáig. Végül ezt a részt összekötjük egy vonallal, és most színezzük ki. Készen is vagyunk, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!